egyből otthon hagyta az útlevelet, úgyhogy visszaszaladt érte, de minden király, úgyhogy már nagyon izgatottak vagyunk. És fél órán belül már ott is vagyunk Orlandóban, amúgy 6 órás az út, a vonat 6 és 3 a vonattal nincs semmi gond, még az én lábaim is elférnek. A kilátás az, hát ez olyan semmilyen, inkább úgy fogalmaznék, hogy a civilizációtól kicsit elszeparáltabb részeket is látok. De van egy-két érdekesség azért, konténerben lakás, meg ilyesmi. Aludni egész jól lehet, amiért elférünk. A pulcsi sajnos indokolt, mert mint minden amerikai beltéri helyiségben rohadtul nyomatják a légkonit, úgyhogy szét lehet fagyni. De amúgy már mindjárt ott vagyunk, úgyhogy az első célállomás mindjárt teljesítve. És anyukámnak üzenem, hogy a kertényekben sokkal finomig, mert ez valami szörnyű. És megváltuk nagyon, hogy megváltuk. Az leperelhetetlen. Ez a konklúzió. Várj meg be! Hát tegnap megérkeztünk a kis, hát szállodának nem nevezném, kis apartmanunkba Orlandóban. Így néz ki, kb. Ilyen kis körbe, semmi extra. Elmutatom a szobát is. Ezen elvileg nem lehet belátni. Ha nincsen húzófüggöny, akkor sem. Ez szint kiderült, hogy ez nincs itt. Na mindegy. Ez vicces volt. Itt van a szoba. Hát van két ágyunk, ami hangos. Nagyon hangos. TV, amit nem tudunk használni, csak ha fizetünk. Nem tudom, hogy szaros, vagy csokis, vagy fogalmam sincs milyen folytos a plafon. Mezitláb nem nagyon szeretek itt mászkálni. Fürdőrészleg, hát ez ilyen, mint a filmekben, hogy ilyen hát vér, meg fanszőr, ilyesmi, levágott fejet találtunk még a WC mögött, semmi extra. Ja, hát nem egy álomhely, de sokat úgyse vagyunk itt, úgyhogy igazából erre megteszi, hogy itt tudjunk aludni, de azért nem laknék itt nagyon. Love is a funny thing. Takes you where you least expect it, throws you out to sea. Oh, you can either choose to swim, or surround yourself with water, let it take you in. És haver, menj el! Ne menj el! Mondok. Show me where to go. There's magic everywhere. Mit teszel? Indiai mocsit. Nem indiai, japán. Akkor japán. Mocsi. Japán fagyi falat. Fagyigolyó, fagyifalat. És Ez ez epres. epres ízű éppen. És most megkóstoljuk. Egyed. Mi van? Amit gumicukor, csak hideg. Nagyon finom. Tessék. Várjál, még egy kicsit. Oké. Nagyon finom. Nincs. Hát drága, meg $2 egy golyó. De finom. Drága olyan. Ilyen kis puha, belül meg fagyi van. Kívül meg olyan, mint a... nem tudom. Eszünk az IHOP nevezetű éjjel-nappali reggelizőben. Hát viszonylag elég olcsó. Mennyi volt? $9 kaptam ezt a kettőt így együtt. Biztos, hogy nem fogom tudni megenni, de nagyon-nagyon finom. Plusz az üdítőt is újra töltik állandóan, úgyhogy
Rohadt jó hely. And I will give myself to you. I will give myself to you. Pain is a difficult thing. Takes you where you wanna go. Starts to suck you in. Yeah! Bent vagyunk az Univerzálban. Őrület. Fél órával előbb már hány száz ember állt sorba. De egész hamar bejutottunk, úgyhogy kezdjük is el. Isten, rögtön ezzel kezdünk. Meg fogok halni, emberek. Ez nem normális dolog. Nézd, figyeld. Ott megy föl. Nem fogok videózni, mert kirepül. Hülye vagy. Hát ez bolond. Volt a legjobb, de csak mert ez volt a legelső. Ez nem nagyon jó volt. Külön kocsink volt, de úristen! Fölment a szar a nyakamba. Nagyon nem normális dolog. Össze-vissza ment is. És már alapból úgy kezdődött, hogy felment teljesen, és hirtelen szabad esés. Ja. És utána körbe-körbe fejjel lefele, össze-vissza hátra. A taknyom az agyamban, úgyhogy nagyon beteg volt. Következő a Revenge of the Mummy. Érdekes, kíváncsi vagyok. Állítólag valami félelmetes dolog lesz, úgyhogy nézzük. Ez a múmia is nagyon beteg. Ijesztő, kisgyerekként biztos, hogy nem ülnék be. Még én is féltem. Nagyon para volt, így ömlött volna a föld, meg aztán azt hittük, hogy végig csak ilyen sima, hogy kocsikázunk, meg aztán csak elkezdett elmebeteg módon menni. Ja, nagyon szívesen levideóznám őket, de nem lehet, meg kirepülni a telefon a kezemből, úgyhogy meg egy csomó helyen amúgy nem is lehet felvinni, telefont be kell zárni, úgyhogy de ahol tudok, ott megpróbálok. Oh, where was I? Through a couple of plot twists and wrestling moves. Farquaad agreed to return Shrek. Ben voltunk a Shrek-es kis előadáson, ez egy ilyen 4D-s film volt, sose voltam még 4D-n. Első tapasztalat, hogy nem szabad sokat enni előtte, mert úgy rángat az a szék, mintha Trabanttal mennél a magyar utakon, de amúgy jó pofa volt, ilyen takonyulak helyett kaptunk vizet az arcon, meg ilyesmi, jó pofa, ilyen tipik Shrek-es humorok voltak. Nem rossz, aztán most megyünk tovább, ez mint íre. Hazaért az E.T. Annak örülünk ennyire. Ja, ez egy helyi ribanc lehet. Mennyien vannak? Sok kis ízi. Az E.T.-ről, ez ilyen, hát látszik, hogy kisgyerekeknek van, ilyen pihentetőnek jó volt, de amúgy nagyon jól meg van csinálva, mint hogyha minket keresnének ott, de nem ez volt a legjobb azért. Megyünk a Men in Black-re. Egész hangulatosan meg van csinálva a kis sétál utca, mintha visszajövőbe utcái mászkálnék. Tök királyság. Na mi ez? Na mi ez? Visszajövőbe. Itt a DeLorean! Itt a DeLorean! DeLorean! Úristen, ezt el akarom vinni, basszus. Az ilyen. Kezdtünk a Men in Black-kel, rohadt jó volt, szörnyeket kellett lövöldözni ilyen pisztollyal, amúgy kiképző központban.
Splash volt. Végig számolta, hogy ki mennyit szerez. Le voltam maradva, de végül megvertem a vicát. De csak 4000-rel, és amúgy az átlag 68 000 volt, és nekünk Nekem 111 000 lett. Nekem meg 107. Ja, úgyhogy jók voltunk. Most irány a Harry Potter! Kapus bele őrni. Hülye vagy? Atyaég! Ezt a mindja! Jézusom! Hát ez az abszolút! Bagoly Berci minden ízű drazséja. Csoki béka. Minden van. Nagyon zsír. A Harry Potter-es résznél, hát egész zseniálisan ki van találva, ugyanolyan, mint a filmben. Rohadt sokan vannak, de egyszerűen extázisban vagyok, mert mindenhol bemennék. Gringotts előtt vagyok jelenleg. Most zárjuk le cuccainkat, aztán valamilyen ride-ra fogunk majd fölülni. És nem tudom eldönteni, hogy vegyek-e vadáspálcát, mert rohadt drága, de istentelen jól néznek ki. Ott a főmuksi. Csókolom. Egy kis aranyat szeretnék kivenni a bankszámlámról. Make your way. Nem megy ez az újság. Kijöttünk a Gringotts-os ride-ról, nem is tudom mi volt maga. Ja, Escape from Gringotts. Az a baj, hogy elég rövid volt, de akkora mágunk volt, hogy beragadtunk az elején, ezért várnunk kellett bent. Hát igen, de kaptunk cserébe még egy ingyen menetet, úgyhogy egyből soron kívül visszaülhettünk rá. Rohadt Splash volt Voldemort, meg Harry, meg minden, meg Sárkány. Ez is 4D-s volt amúgy, de rendes hullámvasút, úgyhogy marra király voltam. Odi Vanderboltjában vagyunk. Mi? Jó, az valami nagyon extra lehet. Hú, ez nagyon durva. Magától köt, befosok. Ez egy kis szörnyes könyv, vagy mi az Isten? Rohadt Flash. A King's Crossnál keressük a 9-es 3. vágányt, hogy felszálljunk az Expressre. De Hagrid 9-es 3. vágány nem létezik. Vagy igen? Mindjárt kiderül. De végig is itt van a Harrynek a 9-es 3. és egy kabona. Most voltunk a Roxford Expressen, megérkeztünk a Roxfordhoz. Itt vagyunk Roxfordban. De zsír, azt a rohadt havas tető. Áprilisban. Szerűs. Rohadt jól néz ki. Minden hihetetlen jó meg van csinálva ezen a Harry Potter részen. Meg úgy az egész univerzálban, de zseniális. Most voltunk mi voltunk? A Sárkányos. Igen, a Dragon Challenge-en. Először a magyar mennydörgőre ültünk föl, tehát ez ilyen elmebeteg hullámvasút. Aztán fölültünk rá még egyszer, akkor már kicsit éreztem a gyomromat, de amúgy istentelenül király volt. Ja, kijönne a kaja, hogy még egyszer fölmennénk, de... Ott a gorombagurkó kviddicskészlet. So we haven't lost anyone yet? Not this week anyway. Hey, you lot! Haven't seen a dragon, have you? Right. Quidditch pitch. I say
Harry Potter és a... mi volt? Tiltott utazás. Igen, tiltott utazáson, bent a Roxfordban. Talán ez volt a legjobb eddig. Rohadt jó volt, hát ugráltunk, meg mentünk, vagy mozogtunk mindenfelé, de ilyen animált volt, mint hogyha Harryvel repülnénk, meg dementorok, meg nagyon flash volt. Nekem ez a kedvencem eddig. Ja, lehet, hogy nekem is. Úgyhogy ez nagyon király volt. Valószínűleg Harry Potterrel végeztünk, úgyhogy megyünk tovább. A Jurassic Parkba. Hú, ez nagyon jó lesz, basszus. Sziasztok! Nézzétek a propert! Minden! Erre nem szálltok föl, mert hogy túl... De hogy lehetek túl magas? Hát az felnőtt az ember. Nem engednek fel a teranodon. Izére, mert hogy túl magasak vagyunk. Hát nem lehet. Nem lehet. Hát az a csávó biztos, hogy volt 1,80. Ja, ez a következő, amire fölülünk, ez a hákos. Hát ez is elmebeteg lesz. Ott mennek pont. Atyaik. Sajnos erre sem fogom tudni fölvinni a telefonom, hogy kénytelen vagyok minden videózni, de Jézusom. Hákoson is túl vagyunk. Nagyon beteg volt. Nem tudom, hogy ez volt a durvább, vagy Harry Potteres, de nagyon-nagyon király volt. Nagyon megfájdult tőle a fejem, de amúgy nagyon volt. Ja, úgyhogy marha király volt. Jézusom. Gyerekek, ha ettől nem hányok be, akkor semmitől. Hát ez... Atya ég! Hát... Nagyobb volt a füsse, mint a lángja. Körülbelül 10 másodperc volt az egész. Fölment, aztán kétszer lejjebb esett, de nem teljesen se, csak ilyen 3-4, na mindegy. Hát ez, nem megyünk többet. Túlrottakunk! Nem adtak hozzá mártogatni valót, de finom amúgy. Hát ez beteg lesz. Rongyá fogunk házni. Megyünk a vizes popelyre, én nagyon a strandra mennék, teljesen átrasztoztam. Úgyhogy nagyon kíváncsi leszek, szarrá fogunk házni. Hát ja. De nem látszik. Aha, ahogy vártuk, rongyát. Nyilván minket megkaptuk a legtöbb vizet, úgyhogy rohadt ideg van, hogy gyorsan kell mennünk a következő vizeshez. Hú. Úristen. Nagyon lesz erre fölülni. Hát, nagyon-nagyon vizesek lettünk ismét. Még jobban, mint az előbb. Hát talán, nem tudom, lehet, hogy annyira. De ami nagyon nagy gonoszság volt tőlük, hogy nem lehet a táskát letenni sehova, ezért elég vizes lett, úgyhogy... Úgyhogy beraktak ilyen kis a leges legelejébe, ahol ilyen védve volt, és mégis tiszta víz lett. Igazából az ütközőjébe tettük, de nem nagyon sokat segített, úgyhogy mindegy, azért jó volt, amúgy csak hideg van. Ez lesz a következő, amire felülünk. Jurassic Parkos. Ojaj! Még jó, hogy elfordultam, baszki. Ez is kemény lesz. Könyörög, leköpött. Rohadt jó volt ez a Jurassic Parkos vizes cucc, olyan volt, mintha a dinók között úszkálnék. Mentem rajta 2 kört is, mert annyira nem nagyon rázós, vagy nem nagyon rázott, úgyhogy fel tudtam menni a kis akciókamerával is, majd megmutatom. Tök flash volt, viccelnek annyira nem volt kedve, fizetnünk kellett volna $4 a lezáróért, ahol a cuccainkat elteszik. Ja. Úgyhogy sokkal jobb szórakozásnak tartott elhagyni a telefonomat addig a női WC-ben, amit fél órán keresztül kerestünk, és végül a leghasznosabb és legjobb alkalmazással a világon megtaláltam, ami képeket küldött a levelezésembe, úgyhogy én meg tudtam nézni, hogy hol van éppen, úgyhogy megtaláltuk, hál' Istennek.
De izgi volt, úgyhogy most megyünk vásárolni. You have unleashed a creature that we have feared for more than 3,000 years. Utazunk a Orlandói reptérre, mert rohadt drága. Vége sajnos. Nagyon drága lenne az Uber odáig, ez viszont csak $3 volt kettőnek, mert jó fej volt a buszsofőr, úgyhogy... De tényleg jó fej volt, mert még csak összepakoltuk a bőrünket, és akkor jött a busz. És szóltam neki, hogy várja meg az atyát, amíg befejezi a bőrpakolást, és simán megvárta. Úgyhogy jó fej volt. Mivel kőkemény 5, sőt 7 óra várakozás van a reptéren, úgyhogy ide költöztünk. Idegettünk terminálban a Tom Hanks kb. Tök vicces. Úgyhogy itt fogunk aludni, meg élni addig. Ennyit Orlandóról, ha jöttök mindenképp Disneyland, arra, ahol én nem voltam, vagy az Universal Studio, ami viszont Isten király. Most pedig irány az én egyik legjobban várt célállomásom, Las Vegas, hogy kicsit megszedjem magam a kaszinóban.